Traktor Tom. Who's always hard at work or play. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, it's Tractor Tom that saves the day. Here's Tractor Tom, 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 Tom. Rendezte Jerry Hibbert. 3 cheers for Tom, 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 hooray. We couldn't do it without you. Tom bűvészkedik. Nyugalmas nap volt a zöld dombtanyán. Fi és Matt almát rakodott Tom vontatójába. Ez volt az utolsó láda. Mára végeztünk. Jó volna tévézni, de rossz a tévém. Majd mi szórakoztatjuk magunkat. Hogy gondolod? A tévé helyett mi ketten adjuk a műsort. De miféle műsort? Van egy ötletem, de még nem árulom el. Jaj, ez a nyau. A legváratlanabb helyekről bukkan elő. Megvan a műsorom. Bűvészkedni fogok. Nyau mérges volt, mert viszketett a háta, és nem tudta megvakarni. Fi hozzálátott a... Csit! Ez még titok. Légy szíves, Vau. Mert hogy nem szabad nézni. Matt is buzgón gyakorolt. Nem dugtam semmit az ingujjamba. Nem az ingujjamban volt. Dudás azt mondta, ő is tud egy bűvésztrükköt. Sikerült minden állatot eltüntetnie. Dudás nagyon viccesnek hitte magát, de Tom tudta, hogy majd neki kell összeszedni a szétszaladt jószágokat. Nyau még mindig a hátával bajlódott. Tom a tyúkok után eredt. Suhintok a varázspálcámmal? És láss csodát! Ó, ezt még gyakorolni kell. Tom virágcserepekkel próbálta ki a trükköt, és bevált. Fi szorgalmasan... Ne nézzetek! Mondtam, hogy még titok. És most a hölgynek egy pompás rózsacsokor. Úgy illatozik, mint... Hát ennek elég kellemetlen szaga van. Tom most a kacsákat szedi össze. Nyau végre megtalálta a hátvakaráshoz legalkalmasabb helyet. Az egész birtok legmagasabb fájának leghosszabb ágát. Tom már minden állatot megtalált, kivéve foltost. Nyíha se tudta, hol lehet. De Tom már tudja, hol keresse. És most a bűvös főzőkanál magasba emeli a teáskannát. Jobb lett volna, ha kiürítem előtte.
Szegény foltos, beragadt a sárba. Nyau végre kedvére megvakarózhatott. Bár csak az volt a gond, hogy jusson le. De Nyau nem kiáltott segítségért, mert megnémult fí mutatványa láttán. Na mi az a nagy titok? Csak figyelj, A birkákra? majd meglátod, mit tudnak. Most te jössz. Örömmel, ez semmi az enyémhez képest. Tom, gyűjtsd össze a népet az istálóban. Hadd lássák a nagy varázsló varázslatosan varázsos varázslatait. Tom észrevette, hogy valaki hiányzik. Hol van Nyau? Sietve a keresésére indult. Na halljam, ki tudja, melyik alatt van a mobilom. Ez alatt nincs. Ez alatt sincs. Akkor csak itt lehet. Hoppá. Ez az, amit keresel? És most el fogom tüntetni ezt a kacsát. Most még látszik, és most már... 2 lett belőle. Na jó, jöjjön a kártyatrükk. A birka piramis látványa megihlette Tomot. Jó, nagyon vicces. Ki dugta el a kártyát? Jól elbántatok vele, ahogy Nyau szokott a szőnyegekkel. Egy pillanat. Hol van Nyau? Nem tudom. Jut eszembe. Egész délután nem láttam. Nem tüntetted el véletlenül? Nem. Csak nem esett baja. Gyerünk, nézzünk utána. Hát ez tényleg eltűnt. Csak a varázslat segíthet. Jól van, Tom. Még soha életemben nem láttam ilyen remek bűvész mutatványt. Tom lefőzött minket. Én azt mondom, Dudás jobbat is tud. Eltüntet minden állatot 1 perc alatt. Lássuk a trükköt. Ó, jaj. Tom az abszolút győztes. Várj! Van egy kis Bibi Tom mutatványával. Mi? Vissza kell raknunk ezt a rengeteg ládát a vontatójára. Fél éjszaka dolgozhatunk vele.
Igyekeztem velük, és már diszkó kell nekik. Könyörgök, valaki némítsa már el őket. Írta Mark Holloway, zene Mark Sayer Wade. Magyar hangok: Ruttkai Laura, Csík Csaba Krisztián, Forgács Gábor. A szinkron a Duna Televízió megbízásából a Liget stúdióban készült. We couldn't do it without you. Track